Magyar hangok. Forgács Péter, Tompos Kátya, Jakab Csaba, Nyakó Júlia, Csomor Csilla, Kovács Vanda, Szabó Andor, Karácsonyi Zoltán, Pap Katalin, Szabó Zsejke, Kelemen Kata, Kobela Kira, Rostás Ábel, Vámos Mónika, Reigler Renáta, Kertész Péter, Martin Márta. Mavi szerelme. Jó reggelt! Várjon! Ki maga? Ezt én kérdezhetném. Maga az új szobalány? Gülizár van itt. Végre megjöttél, lányom. Nagyon kedves. Refika néni itthon van? Persze, itthon van. Gyere csak beljebb, gyere! Ki a fene lehet ez a lány? Jó reggelt! Hát, jó reggelt, Gülizár! Hogy vagy, édesem? Köszönöm jól, és te? Örvendek, kedves! Én is nagyon, Refika néni. Tudom, hogy édesapád meghalt. Részvétem. Köszönöm. Na. Gülizár, szerencséd van? Pont most ültünk le a reggelihez. Igen, gyere, ülj csak le velünk, gyere, egyél! Ali, mennem kell. Várj, kikísérlek. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Köszönjük. Ali, te hitegetted azt a lányt, aztán nem is találkoztál vele. Ez nem volt szép dolog. Tényleg nem volt az? Te üzentél neki a telefonomról. Aztán rájöttél, hogy oda vagy értem. Megbántad, és letörölted. Oda vagyok, érted? Csupán az álmaidban. Láttam én, amit látnom kellett. De te csak nevetsz az egészen. Ali, komolyan mondom, beszélj vele. De nem kell. De igen, kell. Mert legalább tudnia kéne, hogy nem érzel iránta semmit. Különben összezavarodik. Olyan fiatal még. Na igen, biztos, csak ezért akarod. Igaz? Ja, te most rajtam röhögsz. Aj, Istenem! Gyere, te szép szemű! Ülj csak le, fiam! Úgy. Jaj, tudod, mi jutott eszembe, Szafia? Gülizár, te szeretnél egy kis csipkét? Keressük meg, mielőtt elfelejtem. Megígértük, na, gyorsan! Remek! Még jó, hogy emlékeztet. Anya, hová mész? Kedvesem, megígértem ennek a lánynak. Megkeressük, gyere, lányom, a tea megvár. De maradjatok, tudunk beszélgetni úgy is, nem? Menjünk csak, gyere! Nem találkoztunk aznap, amikor Mavi apja meghalt, mert valamiért nem értél rá. És ha ráértem volna, akkor sem az történt volna, amire te gondoltál.
De én nem gondoltam semmire. Én csak kíváncsi voltam, mit mondanál, ha találkozunk. Anyuka! Na mi van? Ez az új lány. Aha. Alival beszélt valami találkozóról. De mégis miről beszélsz? Hogy érted ezt? A lány ezt mondta. Kíváncsi voltam, mit mondanál, ha találkozunk. Mi a fene lehet ez? Hát, ez az Ali talán megcsalja az én kislányomat? Ha? Már senkiben sem bízhatunk ezen a világon. Ha igaz, esküszöm, hogy kitépem Ali és a lány haját. Mindegy szálig. Hova használ? Refika, kérem szépen, engedjen most át. Fatma hallott valamit. Meg kell néznem már is, hogy igaz-e vagy sem. Már csak egy picit. Miért kíváncsiskodsz annyit, ha? Nem a te dolgod. Refika, engedjen már! Beszélnem kell Alival. Hallotta maga is. Maradjon. Jöjjön anyuka, menjünk. Na, engedjen már át! A lányom házassága forog most veszélyben. Engedjen már! Engedjen! Jaj! Itt nem Anya, megy mi át. folyik itt? Na hát, kislányom, ez a Gülizár nevű lány. Egyedül maradt a férjeddel, és valami találkozást emlegetett, vagy mit. Istenem, hogy merészel így beszélni egy erkölcsös fiatal lányról? Anya, tudom, miről van szó. Nincs semmi baj. Mégis hogy tudná róla? Te lány, hát a te férjeddel akar találkozni. Ez nem izgat téged? Nem izgat. Ne folyj bele. Gülizár, aznap Ismet kínosan viselkedett veled. Azt állította, hogy szeretsz engem. Nem hittem neki, ne légy szomorú. Tudod, szomszédok vagyunk. Mikor börtönbe kerültem, te kicsi voltál. És te nem is emlékeztél rám. Esküszöm, hogy nem. De te nem is ismersz. Mégis miért szeretsz? Tényleg kell ok a szerelemre? Szerethetünk indok nélkül is. És én nem azért mondom, mert szeretlek téged, csak azért, mert ezt így gondolom. Hát persze, de Ismet viselkedése kellemetlen volt. Tudom, hogy te nem is úgy tekintesz rám. És hogyha úgy nézek rád? Az a lényeg, hogy... Akkor mit mondanál? Azt mondanám, én házas ember vagyok. Szeretem a feleségem. Így tehát ez lehetetlen. Ne gondolj rám. Gülizár. Ha találkoztunk volna, ezt mondtam volna aznap. Na, látjátok őket? Na, és akkor mi a gond? Anya, ne légy nevetséges. Mavi, elviszlek a munkába, még elkésel. Gyere! Láttad, amit akartál? Na, menj csak dolgozni, gyerünk, menj csak! Gyorsan! Allahra! Ah. Ja. A lányom meghibbant. Ide figyelj. Egy férfiban sem bízhatsz, érted? Mert befolyásolható mind, és aztán semmit sem marad. Ali nem tenne ilyet. Na és miért ne tenne? Láttál te már olyan szamarat, amelyik nem ordít? Nem bízhatsz egy férfiban sem. És ez a kis nő tényleg gyönyörű.
És a vaklányom azt mondja, én tudom mi ez, anya. Menj, nézd csak rájuk. A lányom buta, és Refika asszony nem tudom miért tartja Értem itt már. őket. Mit kéne csinálnia? Elmondta, hogy házas ember. Lehet, hogy ezzel célzott valamire. És mégis mire? Hát arra, hogy most ez van, legyünk óvatosak. Igaz, anyuka? Miért nem mond már valamit? Gülizárom, nagyon jól ismerem a fiamat. Azért van Mavival, mert megsajnálta a lányt. Nem vállalt el tőle csak úgy, mert még időre van szüksége. Te hallgatózol? Most meg minek jöttél ide? Csak leszedem a tányérokat. Azt nem hiszem, mert te olyan sunyi vagy. Jaj, Gülizár, látod, milyen problémáink vannak? Itt járkálnak egész állónap. Menj innen! A tányérok várhatnak még. Érted, amit mondtam? A fiam butaságot művelt, de ne add fel, minden rendben jön, majd meglátod. Akkor jól van. Ha tényleg ezt tetszik mondani. Elnézést, de most már... mennem kell. Jó, hadd kísérjelek ki. Add át az üdvözletem édesanyádnak. Rendben, Refika néni. Hogy is írtam be Jamal számát? Na, Jamal. Halló? Én vagyok. Miért hívogatsz engem, Fatma? Mit akarsz tőlem? Ez a Safie kikészít engem. Befogom a számot, nem akarok jelenetet, de széttépném. Csináltatok apaságit, el kell fogadnod, elegem volt. De jól van már, édes. Te egy igazi vadmacska vagy. Várj csak, örülni fogsz. Fatma? Most letetted? Halló? Fatma? Jamal, most lett annyi neked. Most annyi neked. Jó napot! Jó napot! Ismer egy Hamza nevű férfi? Igen, persze. Ott kártyázik éppen. Ő az ott? Igen. Jó napot! Melyik őjük Hamza? Én lennék. Kicsoda maga? Ali Görecski. Ismer engem? Üdvözlöm. Kér egy teát? Köszönöm. A múltat most hagyjuk. De ha Ismet újra fogadni fog, maga fizet meg érte. Fogadás. De uram, mi csak te a közben játszunk. Ja, Ismetet nem is láttuk 1000 éve. Tehát akkor Jamal nem fizette ki Ismet 40 000 lírás adósságát? Ki fizette? Igen, kifizette. Ha Jamal azt mondta, akkor az úgy is van. Nem készülnek valami másra most, ugye? Nem, uram, semmire sem. Ne szórakozzanak Ismettel újra. Megértették? Meg, uram. Megértettük. Azt a pénzt a tűz miatt adta. Elvetted a felét, te szemét. Add vissza a pénzt. Na! Ennyit kapsz most. Itt én vagyok a főnök. Álljunk meg Mavi boltjánál. Ahogy szeretné. Hallod, Hamza? Fizest ki a részem. Nem tudsz lerázni. Eddig elég volt annyi, amennyit adtam. Nem igaz? Hagyjál már!
Mit akarsz? Hallottam a bátyámat és a nejét. Azt az üzenetet Mavi küldte el neked. Ők ketten csak szórakoznak veled. Ne reménykedj Aliban, te lány! Bóta vagy. Psst! Maradj már! Csak az igazat mondom neked. Téged védelek. De te nem értékez semmit sem. Hagyj már békén! Szép napot! Látom, nekiálltál a munkának. Persze, elég nagy kosz van. Ha ma ez kész lesz, holnap az ablakokkal folytatom. De ne aggódj, meg lesz ma ez a takarítás. Igen, apa. Melyik bankról is van szó? Jamal megbízott valakit, hogy gyújtsa fel a raktárt. Ali most beszélt két férfival a házban. Miért mondod nekem? Menj, ellenőrizd. Szóval, közéjük tartozol. Látom, szépen eladtad magad. Én meg még azt hittem, bátor lány vagy. Vigyázz a szádra, különben... Rendben. Viszlát, viszlát. Ilyes, menj kérlek apámhoz. Én itt maradok. Ahogy szeretné. Jó, akkor hol kezdjem? Vigyem ki ezeket? Ne, inkább a lentieket. Rendben. Fatma! Ne idegeskedj, majd én megoldom. Csak álmodozz. A feleséget tényleg az agyamra megy. Esküszöm, hogy én ezt a nőt... Nyugodj már meg, nem érted? Majd én megoldom. Nem vagy még kész? Hát még nem. Söpörj már! Jól van, akkor söpörj fel itt. Ha mindenki felsöpörne, tiszta lenne az ország. Na, dolgozz csak! Söpörj! Söpörjél már! Söprök! Szafie, te meg mit csinálsz? Bezárkóztál ide? Csak téli ruhát válogatok. Jó. Megyek kezet mosni. Ez nem igaz. Na jó. Jamal, drágám. Te bármit megteszel, csak hogy mindent rendbe hoz, ugye? Ó, Safie, a te férjed a legjobb ember a világon, de nem értékeled. Na. Meglepő, hogy a főnök fiaként milyen jó vagy a kétkezi munkában. Nem is sejted, hogy mennyi mindent tudok még. Passzolom, már túl jól ismerlek. Ilyenkor olyan leszel, látod, mint egy gyerek. Az arcod csupa homok. És? Hogy telt a napod? Megnéztem, kinek tartozik Ismet. Fogadás volt, igaz? Az apád mérges volt. Szerintem ez nem csak tartozás. Valami nagyon nem stimmel ezzel. Csak Jamal egyik piszkos kis ügye. Úgy hiszem, ő fizetett érte. Ez nem vallana rá. Igaz, hogy lusta és hazudik, de az biztos, hogy piszkos ügyekbe nem megy bele. Na és? Mi lesz a boltod neve? Mavi? Igen, hű, de eredeti. Mavi.
Na gyerünk, dolgozz! Késésben vagyunk. Jaj, elkésünk. Csak menj arrébb, csak. Mi ez? Semmi újítás nincs benne, semmi. Fejlődjetek kicsit. Szafie, ez csak saláta. Sehova nem számít, hogy fejleszted-e vagy sem. Újítsuk a salátát? Birgül, csak ne beszélj annyit. Hozz tányért. Rendben. Fehérrépát, gyerünk. Tányér. Reszed le a répát. A répát? Igen, a répát. Répa. Talán nem ismered ezt a szót. A répát! Adj egy citromot. Jó, persze, itt van. És nem fogjuk inkább... Nem. Micsoda szép látvány, áldott kezem van. Szafie, és ne tegyünk bele egy olajbogyót a szájába? Hallgasson, Birgül néni. Nagyon jó kis ötlet. Úgy, most már sokkal jobban néz ki, ugye megmondtam? És micsoda kis fura festmény lett belőle? Nagyon jó lett. De te csak pofákat vágsz. Legyetek nyitottak az újra, különben csak elmegy mellettetek a világ. Na, Birgül, hozd csak ide azt a kenyeret. Ne felejtsd el a csipkét se. Hozd a csipkét is, sok dolgunk van. Akkor rendben, először a csipke. És jöhet a kenyér is, igen. Itt a kenyér. Jó, csinálok helyet, tessék. És így tekerjünk be vele. Fatma, nézd csak, mit hoztam. Nekem? Igen, ez a tiéd. Szafie kikészít téged. Elviselhetetlen. Hát így akartam helyrehozni a dolgokat. Nézd csak, milyen szépen csillog. Pont úgy, mint te magad. Jó, most már mennem kell. Értem, uram. Na, mit adott neked Jamal? Semmit, anyuka. Csak kért egy kávét a kertbe. Mondd el az igazat. De nem adott semmit, anyuka. Hiszen maga is tudja, hogy kutyaul bánnak velünk. Tudom. Persze, talán csak rosszul láttam. Biztos. Akkor csináld azt a kávét, nehogy a végén megvárasd. Megyek is. Ismet, nem cserélünk. Ezt is meg kell lenni. Órákig csinálta. Tessék, itt a saláta. Ezt csináltam. Az én kedves családomnak. És az én drága férjecskémnek.
Szafie? Ez meg micsoda? Halnak néz ki. Ez tényleg hal, és még szeme is van. Csipkébe tekerted a kenyeret. De Mávi, te miért nevetsz ezen? Hát szerinted ez valamiért vicces? Inkább csináltál volna ennivalót, hisz nő vagy. Ott csak irigykednek. Isten áldja a kezedet. Ez az étel finom lesz, nagyon finom. Szafie, édes szerelmem, most akkor már csak a csipkét a salátába bele. Mert nem tudom, hogy kell megenni. Ez a kérdés. Akkor ne egyél, Jamal. Ne egyél egy falatot se, vagy egy óráig díszítgettem őket. Na jól van, nem mondok semmit már. Ha veszek belőle, vajon szét? Apa, döntsd el, hogy eszel-e vagy sem, mert mindjárt magam alá csurgatok. Már elég? Hé, nem szégyelitek magatokat? Órákig dolgozott az étellel. Lányom, ők nem értenek a modern dolgokhoz. Semmi baj, köszönjük ezt a finom ételt. Köszönöm, anyuka. Ugyan már. A halnak szeme is van. Nem ez a nyaklánc, amit Jamal vett nekem? Miről van szó? Miért loptad el, te tolvaj? Hagyj békén! De utolsó tolvaj el! Elég már! Hagyjátok már abba! Elég legyen! Mi folyik itt? Milyen nyakláncról beszéltek? Én nem loptam el semmit! Ne hazudj, mert szétszedlek, megöllek! Ez meg mi? Megöllek, te utolsó tolvaj! Hát nem lehet, egyetlen nap nyugtunk ebben a házban! Gyerünk már, futás, futás! Esküszöm, hogy én nem loptam semmit! A fiam életére esküszöm, nem vagyok tolvaj! Akkor mondd el mégis, hogyan kerül ez a lánc a nyakadba? Amit Jamal vett nekem! Ma láttam a kabátja zsebében! Jamal, mondjál már valamit! Most engem támadsz? Mit jelentsen ez az egész felfordulás itt? Mégis mi van? Jamal, te nekem vetted azt a láncot, vagy nem nekem? Láttam a saját két szememmel. Jó, lehet, hogy neked vettem. De szinte megfojt a Szafie. Teljesen elegem van már ebből. Most mi van már? Nekünk nem lehet elegünk? Hogy mindig csak minket vádoltok? Most esküdött meg rá, hogy nem lopta el. Mit akartok még? Hát ez sem elég? Ha nem vette el, akkor mégis miért van rajta? Miért nem mondod el? Mondd csak el nekik! Gyerünk! Figyelj! Azt a láncot én vettem Mavinak. Tudod, meg akartam lepni vele. Ezért aztán odaadtam a bátyámnak, hogy rejts el. Mavi odaadta a sógornőjének, hogy nézze meg. Ez az igazság. Te csak félreértetted. Na, ez a helyzet, esküszöm. Miért nem mondhatod, csak nálad volt? Hát esélyem sem volt rá. Kinyitottam a számot, és már is veszekedtek. Akkor ne vádaskodjatok bizonyíték nélkül. Most már elég volt, rendben? Fatma, vedd csak le a láncot. Tessék. Mávi miért nem mondta, hogy a lánc az övé? Ha szólt volna hamarabb, ez az egész nincs. Szafie, hagyd abba. Elég volt. Üljünk vissza az asztalhoz. Igen, úgyis éhesek vagyunk. Gyerünk az asztalhoz, elég volt. Gyertek, együnk már. Jó étvágyat hozzá. Te gyere velem.
Anyuka! Jamal adta neked mi? Mondd el, te utolsó kis senki, mondd el, azonnal mondd el! Ali megmondta, hogy Mavi! Pofa be! Hogy fogadhattad el a láncot egy idegen férfitól? Mi van köztetek? Mondd el azonnal, mondd el, hogy mi van köztetek. Itt foglak megölni. Esküszöm, hogy megöllek, ha nem beszélsz. Anyuka, ne bántsad! Lehet, hogy gyilkos leszek miattad. Te Jamallal szórakozol? Az Isten verjen meg téged! Ő kényszerített, nem akartam, esküszöm. Miért fogadtad el? Mi volt a célod? Átkozott lány! Figyelj, soha többet ne menj egy házas férfi közelébe, megértetted? Miért szóltál bele? Miért hazudtál? Azt gondoltad, te fifikás, hogy megvéded? Honnan tudod, hogy ő volt az? Miért kellett hazudni? Miért? Mavi, elég legyen, hagyd abba. Nem hagyom! Akkor sem hagyom abba! Inkább rád döntöm ezt a házat! Mit gondolsz, hogy ki vagy te? Ki? Ha azt gondoltad, te okos, hogy megvédesz minket! Mégis mit tehettem volna? Akkor találtam ki. Elvette vagy a bátyám adta neki. Honnan tudja még, hogy mi volt? Most a sógornőm becsületére célozgatsz? Hogy engedhetne meg magának egy ilyen láncot? Ha rájöttél a válaszra, akkor avasd be engem is. Bátyám, mondd el nekem az igazat. Jamal, mondd el, mi történt. Hát semmi. Édesöcsém csak ellopta. Te nagyon jó történetet mondtál a kedvemért. Safie megölt volna engem, ha te nem lennél. Nem volt ötletem, nem tudtam akkor mit mondani neki. De mi az igazság? Van valami közszedés a között, a nő között? Hogyan? Fatmára gondolsz? Hogyan már? Azzal a Fatmával? Tudod, milyen szép gyerekem van. Az ő nevére esküszöm. Hidd el, hogy semmi sincs mi köztünk. Akkor Ametet miért ölted meg? Ezt meg miért kérdezed? Elmondtam már többször neked. Csak részegek voltunk, és egymásra támadtunk. De mi az igazság? Utoljára kérdezem. Van köztetek bármi, amiről nem tudok? Ali, drága öcsém, ne legyél már ilyen, mert hogy semmi sincs köztünk. De tudom, hogy miért kérdezed. Az a nő megzavarta az agyad. Nem csoda. Ha egy nő nem szereti a férjét, akkor biztos kicsinálja idegileg. Úgy van. Szerintem se szeret. De anya, mi történt vele? Mondd el, hogy miért sír. Mondj már valamit. Miért sírsz annyira? Amíg nem voltam itt, veszekedtek, és nem mondják el, hogy mi történt.
Figyelj! Az igazat mondd, kérlek. Az igazat mondd el, hogy meg tudjalak védeni. Te elloptad azt a láncot. De milyen láncot, Fatma? Mavi, esküszöm én. Sajnos ő volt. Sajnálatos, de igen. Neki nincs pénze ilyesmire, ugye tudod? Jaj, Allahom, jaj, Istenem! Ilias. Jamal fizetett az embereknek. És mit kért cserébe? Azt még nem tudjuk. Ali azt mondja, hogy fogadás lehet. De nem biztos. És te mit gondolsz? Jamal a raktártűzért is fizetett valakinek? Én elmondtam, amit tudok. A többit deríts ki te. Köszönöm. Nagyon. Jó napot, Adem. Lenne egy fontos kérdésem. Jó napot, akkor tedd csak fel. Tegnap Ali Görecski volt itt, két férfival beszélt. Ja, Hamzával és Samival, de miért olyan fontos ez? Semmisége. Csak üzletügyben kellene beszélnem velük. Nem sokára itt lesznek. Mindig elég sokat lógnak errefelé. Adem, nincs túl sok időm most. Nem tudod, merre laknak? Nem tudom, hogy Hamza merre lakik, de Sami itt a szomszéd utcában. Bárki megmutatja, hogy merre. Nagyon köszönöm. Szép napot. Szívesen, Ilias. Hamza! Ilias látni akar téged és Samit. Ilias? Igen. És mégis milyen okból akar látni? Azt mondja üzleti ügyben. Mondtam, hogy mindjárt itt vagy, de nem akart várni. Úgyhogy megmutattam neki, merre lakik Sami. Oda is ment beszélni vele. Mi a fenét tettél? Halló? Ilias minket keres. Gyanút fogott, és ha mi bukunk, akkor te is. Rendben, tegyük le, majd én megoldom. Viszont. Jamal, mi történt? Apa? Lement a krumpli ára. Találkozom a beszállítóval. Mi történt? Még semmi. Te
voltál, az mi? Most vallani fogsz. Te gyújtottad fel a raktárt? Beszélj, te szemét! Mondd el, Jamal vett rá a dologra. Mennyit fizetett neked? Beszélj már, vagy megöllek! Jó van, elég! Bevallom! Az a szemét Hamza így is levett a részemből. Ő is bukjon le velem együtt. Állj fel! Gyerünk! Gyerünk! Na gyerünk, én mondom. Ez életed lehetősége. Csak odamész és vallomást teszel. Nem is tudom. Még át kell gondolnom a dolgot. Mi a fenén gondolkozol? Ez életed nagy lehetősége. Ez igaz, főnök, de ez a legnehezebb dolog. De elég szép fizetséget kapsz érte. Vedd úgy, mintha pár évre külföldre mennél dolgozni. Anyagilag megoldódik minden. Resát, ha nem vállalod, ellehetetlenítelek Ürgüpben. Jöjjön, asszonyom, nézze csak ezt a szobát. Olyan, mint egy háborús övezetben. Hát csak ide a kezedet. Így. Nem hiszem el, Birgül. Ha mégis mit művelt itt Ali és Mavi? Hát, úgy látom, nagy veszekedés volt itt. És hallottam is valamit. De tudja, férj és feleség között előfordulnak dolgok. Ez a nő egy fúria, Allahra mondom fúria. Ajjaj, micsoda nyaklánc lehet ez itt? Valami fura bűvös ékszer, jaj. Csak a bajt hozza erre a házra, és a házastársak egymás ellen fordulnak. Figyelj csak, minden rosszban van valami jó, nem? Talán a fiamnak végre megjön az esze. Hogy? Magyar hangok. Forgács Péter, Tompos Kátya, Jakab Csaba, Nyakó Júlia, Martin Márta, Csomor Csilla, Kovács Vanda, Kertész Péter,